Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra a csatornámon. Egy olyan videót hoztam nektek, ahol egy műköröm építéshez készítjük elő a körmeimet, mivel a tartós műköröm titka, a jól előkészített köröm, rá nem fog kerülni egyébként semmi, mert ő bibis, de most nem ezzel foglalkozunk. Hoztam nektek egy olyan előkészítő videót, amihez nem fogunk csiszológépet használni. Bizony egyszer nekem se volt, úgyhogy meg szeretném mutatni nektek, hogy csiszológép nélkül is lehet tartós körmöket előkészíteni. El szeretném mondani, mint minden videó elején, hogy ezek a tartalmak nem minősülnek oktató jellegűeknek, nem helyettesítik a továbbképzést, csak megmutatom, hogy én hogyan szoktam csinálni, mert szeretnék nektek segíteni, én is voltam egyszer kezdő, én is csináltam otthon a körmeimet, és én is el voltam veszve ennek a rengeteg sok terméknek a világában, úgyhogy bizony ezt hoztam most nektek, egy tartós köröm előkészítést csiszológép nélkül. Ne maradjatok le a tartalmaimról, iratkozzatok fel a csatornámra, és akkor menjünk! Na sziustok, gyertek készítsük elő a körmömet egy porcelán építéshez. Most egy olyan videót hoztam el nektek direkt, amiben nem fogok csiszológépet használni, mert bizony volt idő, amikor nekem se volt, és szeretném megmutatni, hogy így is lehetséges tartós körmöket építeni. És mivel annak az alapja a tökéletes előkészítés, ezért mutatom, mik kellenek hozzá. Egy bőrfeltoló kaparó, de ha csak egy narancsfa pálcád van, aminek olyan ferde a vége, az is jó lesz. Hát sajnos vagy nem sajnos, egy jó minőségű bőrvágó ollóra bizony-bizony szükséged lesz, úgyhogy erre érdemesebb beruházni egy picit drágábbra. Szükségünk lesz egy 180-as reszelőre. A reszelőkön a szám minél magasabb, annál gyengébb a reszelő. Természetes köröm előkészítéshez ennél erősebbet ne használjatok, a 180-as tökéletes. Ez pedig egy ilyen kis reszelő matrica, amit annak a bőrfeltoló kaparónak a végére fogunk majd felragasztani, és az bizony nagyon sokat fog nekünk segíteni. Most fertőtlenítővel fújom le az eszközeimet, és a kezemet is, ez nagyon-nagyon fontos, teljesen mindegy, hogy otthon dolgozol vagy szalomban, a fertőtlenítés mindig történjen meg, és előtte mossatok kezet. Első lépésként én szeretem leszedni a szabad széli részt, ez pedig azt jelenti, hogy a körmöd hosszát. Nagyon sokan azt hiszik, hogy ahhoz, hogy építsünk sablonnal egy körmöt, ez egy általános tévhit, nem kell hozzá hosszú körömhoz. Hagyhatsz egy picikét, de higgyétek el, hogy sokkal kényelmesebb úgy aláhelyezni a sablont, hogy nincs ott rengeteg sok fölösleges körömrész, úgyhogy én így szoktam, egy icipicit hagyok ott csak, nem sokat, éppen látjátok, tényleg egy fél milliméter. Na most, narancsfa pálcánkkal vagy a bőrfeltolónkkal, nézzétek, ilyen egyszerű mozdulatokkal, tényleg egy pár mozdulatból nem kell agyonnyomkodni a bőrt, itt nem az a lényeg, hogy szétnyomkodd a bőrödet, nem szabad megsérteni a mátrixot, ami a köröm mögötti rész egyébként, ott termelődik a körmünk, csak éppen, hogy visszatologattuk, ezt oldalról is megmutattam, látjátok, olyan lapos szögbe csináltam, most is azt csinálom, csak a másik végével. Ez pontosan úgy néz ki, mint egy narancsfa pálca egyébként, az is jó, ha csak egy sima narancsfa pálcád van, mondom még egyszer, nem kell ilyen profi cucc, de azért jó, hogyha van. Most megpróbáltam vele kikapargatni onnan, hogyha van letapadt bőr. Na, és akkor, mivel hogy a csiszológéppel nagyon szépen be tudunk nyúlni oda a köröm és a bőr közé, de hiszen azt ugye most nem használunk, ezért erre jó nekünk ez a kis papírfejecske, mert ezzel gyönyörű szép lapos tartásban be fogunk tudni nyúlni oda a kutikula alá és a sáncok mellé, mutatom, nézd csak így. És egyébként nyilván ugye ezt a képernyőn keresztül nem tudjátok érezni, de nagyon finoman csinálom. Tehát éppen, hogy nem nyomom rá nagyon, csak hagyom, hogy az egész úgy, ahogy rásimul, szépen felkarcolgatja nekünk itt ezt a részt, hiszen ha csak úgy ráraknánk a zselét a körömre, akkor le tudnánk húzni. És azt nem akarjuk, szóval szeretnénk bele ilyen kis karcocskákat csinálni, magyarul lemattítani a körmöt. Megfogtam a 180-as reszelőmet, és látjátok, nagyon finom mozdulatokkal átmegyek rajta. Amikor nem csiszológépet használok, akkor így szoktam.
portalanítunk, portalanítunk, portalanítunk. Ezt már a másik videómban is elmondtam, és nézzétek csak, voltak ott még olyan részek, ahol bizony láttam, hogy ott még fényes, és oda mindenféleképpen visszamegyek. Tehát csajok, fiúk, ezt nem szabad, egyszerűen nem szabad elnaggyázni, mindenütt az utolsó fél millimétert is le kell mattítani, mert ha hiszed, ha nem, ha ott hagyod, fel fog válni a köröm. És ez levegősödést okoz, és akkor fel fog válni, és akkor leesik a köröm. Szóval tehát egy alapos portalanítás után, és még ott fogok látni, azt hiszem, valami kis port, nézd csak milyen szépen felbolyhoztuk. Na ez a lényeg. Tehát ebbe a bolyhocskákba fog beletapadni majd a köröm. Vagy a köröm? A zselé. És akkor nézzük csak. Mit csinálsz, Dia? Így, úgy, szépen. Tehát láttátok, a bőr alá beraktam szépen az ollót, és akkor nekem nem sok bőröm nőtt azért, de azért van egy kicsit le kell vágni, és ezért kell a jó minőségű olló, mert egy életlen olló sokkal veszélyesebb, mint egy éles. Így, szépen levágtam a bőröket, nyilván nem muszáj ezt megcsinálnatok, ha nem szeretnétek, ha félsz tőle, akkor ne vágd le a bőrt, csak az a baj, hogy akkor az útban lesz neked az építésnél. Na nézzétek, csak ezt mondtam az előbb. Láttam még ott port a sáncokba, és megfogtam, és azt is kitöröltem, mert a portalan felület nagyon-nagyon-nagyon fontos. Mindig le kell portalanítani, ezt nem tudom elégszer mondani. És akkor itt van nekünk a prep és a primer. Ugye a prep az kiszárít, fertőtlenít, elvonja a vizet, a zsírt, és előkészíti nekünk ilyen krétafehérrel. Látjátok? Na ez a jó. Amikor nézd csak, amikor így néz ki a köröm, krétafehér, felbolyhozva, rátettük a prepet, innentől kezdve jöhet a primer, ami miben fog nekünk segíteni? Abban, hogy megtapadjon a zselé. Amikor zselés körmöt készítetek, akkor bizony ilyenkor még feltehetsz egy alapzselét. Base Gel, melyik márka hogy hívja a sajátját. Nekünk most ilyen nem fog kelleni, mert említettem ugye, hogy porcelánnal fogunk dolgozni, és ahhoz bizony nem kell Base Gel, hanem csak prep és primer. Kérdeztétek már azt is, hogy savas primert érdemes-e használni? Használhatsz, de ha nem muszáj, én nem tenném, bőven elég a savmentes. Úgyhogy ezzel meg is vagyunk. Puszi!